Szeretném tájékoztatni önöket, hogy a nemzetiségi önkormányzatok ellenőrzését tovább fogja folytatni a számvevőszék a 13 országos nemzetiségi önkormányzat ellenőrzésével. Az ÁS stratégiájában meghatározott alapértékeknek megfelelően a megállapításokat szintetizáljuk, elemző tevékenységet és a tanácsadó tevékenységünket is erősíteni kívánjuk. Az intézkedési tervek, a hasznosulás, valamint a jó gyakorlatok vonatkozásában elemzések készülnek, és amelynek a tapasztalatait ősszel az úgynevezett jó gyakorlat szeminárium keretében osztjuk meg a települési, a nemzetiségi önkormányzatok, a minisztérium és a kormányhivatalok meghívott érintettjeivel. Fontosnak tartom befejezésül hangsúlyozni, hogy a 2011-es új ÁSZ törvény értelmében az ellenőrzött szervezetnek intézkedési tervet kell készítenie, amelyet köteles megküldeni az állami számvevőszéknek, az állami számvevőszék pedig értékeli ezen intézkedési terveket, abból a szempontból, hogy az ellenőrzött által tervezett intézkedések mennyire tudják a szabályozottságot erősíteni és a hibákat kijavítani.